befektetési ZRT szakértőjétől. Equilor, 30 éve a befektetések szakértője. És itt van velünk Török Lajos vezető elemző. Szia, jó reggelt! Jó reggelt, köszöntöm a hallgatókat! Örülünk végre, vagy mi a helyzet? Hát ha tőzsdékre nézzünk, akkor mindenképpen úgy tűnik, hogy Ukrajna és Oroszország között nem fog belülni a hadicselekményenek, mindenképpen örülhetünk. Nem csak a tőzsdék szempontjából igazából az ember őszinte, de a tőzsdéken mindenképpen. Ami viszont egy kisebb negatívum, hogyha Magyarországról beszélünk, az, hogy elvesztettük a pert az EU bíróságon, úgyhogy nyilván ez egyébként mindenki ezt várta, hogy ezt egyébként Orbán Viktor is korábban nyilatkozott róla, hogy ha még a bíróság úgymond politikai döntést fog hozni, akkor sem ez az utolsó, nem hagyják ezt biztos, hogy ilyen helyben is még lehet, hogy lesznek itt újabb fejlemények, minden esetben most ezt elvesztettük, a forint egy picit gyengült is, mondjuk egy óriási tragédia nincsen, most 354 forintot és 23 fillért kell adni egy euróért, egy dollárért pedig 311 forintot és 11 fillért, tehát azért még nem kell a kardunkba dőlni szerencsére. Ha a tőzsdét nézzünk, itt az emelkedéseket látunk, kezdjük is Budapesttel. A forgalom egyébként nem olyan alacsony, 1,6 milliárd forintos, ennek persze nagy részét több mint 1 milliárd forintot az OTP ad. Összességében 1,3%-os pluszban 51.953 ponton kereskedik a Bux Index. Az OTP 1,4%-ot emelkedve 17.600 forinton, a MOL 1,2%-os pluszban 2.680 forinton, a Richter 1,6%-ot emelkedett, 8.075 forint most a jegyzés, a Magyar Telekom pedig 435 forinton kereskedik. Hogyha a forgalmi adatokat nézzük, akkor igazából ezek a papírok most a legkereskedettebbek. Az Opus van még 6 millió forintos forgalmával, 0,5%-os pluszban éppen 200 forinton. Aha, és akkor, ahogy mondtad, Európában is pluszok vannak inkább. Hát nem is kicsit, 2,3%-os a DAX, 2,4% a Eurostox 50, tehát nagyon jó a hangulat. Ha Amerikában nézzük, ugye itt még csak futures kereskedés van, a NASDAQ 2,6%-os pluszban, Dow Jones másfél, 1,8%, igen, és tegnap is rallisztunk, tehát hogy tényleg azt látjuk, hogy itt nincs fék a növekedésen. Érdekes egyébként, hogy ennyire ez nyomta le, eddig azért azt gondoltuk, hogy inkább a igazi lefelé való nyomást az nem a ukrán konfliktus, hanem a Fed kamatemelés jelentette, de úgy tűnik, az ukrán konfliktus is segíti most azért a dolgot. Igen, a Bank of America stratégiája is ezt nyilatkozta, és gyakorlatilag napra pontosan, ahogy ezt kimondta, hogy nem az orosz konfliktus nyomasztja a befektetőket, onnantól, hogy jött ez a hír, gyakorlatilag elszabadultak az árak, úgyhogy azért valamennyit csak számított. A konkrét forint vagy devizárfolyamok hogy alakulnak? Mondtad, hogy volt egy kis gyengülés. Ezzel kezdtünk, igen, hogy az euró forint, tehát most 354.26 az euró jegyzése, 311.03 a dollár jegyzése, az euró dollár egyébként 1.13.89, ott is van egy kisebb dollár gyengülés most, úgyhogy meglátjuk, hogy ez nap végéig hogy tart ki. Azért a forint most lehet, hogy délőtt folyamán egy kicsit jobban feldolgozzák a híreket, egy picit gyengülhet sajnos. Azért ezt meglátjuk, hogy ez a per mennyit számít. Mondom, azért az segített, hogy mindenki ezt várta. Világos. Oké, nagyon köszönjük. Jó munkát, jó kereskedést. Köszönöm, szép napot. Szia, szia. Török Lajos vezető elemző számolt be nekünk a tőzsdenyítást követő árfolyamokról, és hát hírekről, melyek mozgatják az árfolyamokat. Tőzsdei és pénzügyi híreket hallottak a 90.9 Jazzén az Equilor befektetési ZRT szakértőjétől. Equilor, 30 éve a befektetések szakértője.